A magyar nehézkesű cselekvésben, fogékony és gazdag a látásban. 1848-ban éppen ez a nehézség hiányzott elődeinkből. A magyar forradalom és szabadságharc kivételes eseménye volt ekkor az európai történelemnek, mert a forradalmi célok érdekében a nemzeti, össznépi összefogás egyedül nálunk valósult meg. Műsorunkat a kortársak és az utólag emlékezéseiből állítottuk össze. A szabadságtól, lelkesedéstől megszépülnek, kivirulnak az emberek. Így volt ez 1848 idusán is. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idő végéig megmaradnak. Mint csillagok, ragyognak boldogan, s fényszórnak minden születő tavasznak. Valamikor szép, tüzes napok voltak, most enyhe és derűs fénnyel ragyognak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója, ibolyáig ma a szívünkbe szórja. Ó, akkor egykor ifjú jókai és lángoló Petőfi szavaz engett, Bokárda engett és zászló lobogott, a költők kérdett és felelt a nemzet. Ma nem tört el bilincsert és börtönajtót lelkes tömeg, de munkadal a kapsok. Szépség, igazság lassan megy előre, egyszer igazabb, boldogabb jövőbe. De azért lelkünkusan visszanéz, és emlékezve mámoros lesz tőled, tűnt március nagy napja, szép tavasz, mely felrázta a szunnyadó erőket, mely új tavaszok napját végre hoztad, mely új remények ibolyáját fújtad. Ó, nagy nap, szép nap, légy örökre áldott, hozz mindig új fényt, új dalt, új virágot. 157 esztendeje ezen napon kezdődött nemzetünk függetlenségért folytatott gigászi küzdelmet. Ekkor öltött formát az a több évtizeden keresztül éledődő törekvés, mely a habsburg háztól való elszakadást tűzte zászlajára. 3 héttel korábban a francia fővárosban közel 100 000 ember kelt fel Lajos uralma ellen. Február 24-ére virradóan több száz barikátot emelt a párizsi nép. A
felkelők sikerrel vették fel a harcot az ágyukkal felvonuló katonasággal, majd 2 nappal később kikiáltották a köztársaságot. Kontinensükön futótűzként terjedni hír a Pozsonyban ülésező alsótábla március 1-én értesült az eseményekről. Kossuth megérezte a történelmi pillanat jelentőségét, és ezekkel a szavakkal fordult képviselőtársaihoz. Remélem, hogy az országgyűlés a mindennapiság parányi politikájából, mely a mostani nagy dolgokkal összehangzásban nincs, a kornak, s azok igényeknek érzetére emelkedni fog, mellyel az országgyűlés iránt a nemzet viseltetik. Március 13-án Bécsben is kitört a forradalom, a tömeg Metternich menesztését követelte. Petőfi baráti köre a Pillbox kávéházban gyűlt össze, és 19-ére tűzték ki a magyar forradalmi megmozdulások első napját. Egész Európa forró. De mit tesz közben a magyar nemzet? Dicsőséges nagyurak, hát hogy vagytok? Viszkete úgy, egy kicsit a nyakatok. Úgy divatú nyakra való készült most számotokra. Nem cifra, de jó szoros. Tudjátok-e, mennyit kértem titeket, hogy életünk emberiek legyetek, vegyetek be az emberek sorába, rimálkodott a szegény nép, s hiába. Állatoknak tartottátok a népet, hát ha most, mint állat fizettenétek, a megrohan, mint vadállat bennetek, s körvény, fogát, véretekkel festi meg. Ha nem mégsem, atyafiam megálljon, legyünk jobbak, nevesebbek őnáluk. Isten neve után, legszentebb a nép neve, feleljen meg becsülettel nékien. Legyünk nagyok, amint illik mi hozzánk, hogy az Isten gyönyörködve nézzen ránk, s örömében mindenható kezével fejünkre örök áldást etézzen. Felejtsük az 1000 éves kínokat, ha az Úr most testvérének befogad, ha elveti kevésségét címelik, s teljes egyenlőségünk elismeri. Nemes urak, ha akartok, jöjjetek, itt a kezünk, nyújtsátok ki kezetek. Legyünk szemeink mindnyájan egy láncnak, szüksége van mindnyájunkra a hazának. Nem érünk rá várakozni. Szaporán, ma jókor van, holnap késő lesz talán. Petőfi Sándor vagyok. Az éj nagy részét ébredt töltöttem feleségemmel, azon tanácskoztunk, mit kell tenni. Forradalom legelső lépése, és egyszerű főkötelessége szabaddá tenni a sajtót. Ezt fogjuk tenni. Március 14-én az éj nagy részét ébren töltöttük, mert azt határozottan éreztük, hogy tenni kell, és mindjárt holnap, hát a holnap után már késő lesz. Én kokárdákat vartam serényen, Petőfi Sándor pedig az íróasztalánál ült, verset írt. Felvératt a nagy nap, dicső nap. Petőfi korereggel a Pillbox kávéházba sietett, ahol a márciusi ifjakkal találkozott. Pest, 1848. március 15-e. Ma született a Magyar Szabadság, mert ma esett le a sajtóról a bilincs. Üdvözlégy születésed napján, Magyar Szabadság!
Pillboxba siettem. Úton Vasvári Pállal találkoztam. Mondtam neki, hogy menjen Jókaihoz, aki nálunk lakik, és ott várjanak meg együtt engemet. Hazamenvén előadtam szándékomat sajtógyújtani felszabadításával. Majd elmentünk a kávéházba, mely már tele volt ifjakkal. Keressük fel az egyetemi ifjúságot. Menjünk elsőnek az orvostanhallgatókhoz. Utána a mérnökökhöz, majd a jogászokhoz a szemináriumba. Uraim, a törvény nevében megtiltom, hogy itt az egyetemen felforgató tevékenységet folytassanak. Azonnal távozzanak, kérem. Levele! Levele! Ne álljon az utunkba! Félre! Vidász vagyok, magam is jogász hallgató. Barátaim, professzoraink eltiltottak attól, hogy a 4 nap múlva tartandó ifjúsági lakomán mi, diákok részt vegyünk. Kicsapatással fenyegetnek, ha mégis oda megyünk. Ne hagyjátok magatokat! Szégyen, gyalázat! Szégyen! Gyalázat! Fiúk, most menjünk a cenzorhoz, és írassa alá vele a nyilatkozatot, meg a nemzeti dalt. Cenzorhoz nem megyünk. Nem ismerjük többé semmiféle cenzort. Gyerünk egyenesen a nyomdába. Barátaim, válasszuk meg a küldöttséget, amelyik a nyomdásszal tárgyal. Javasolom Petőfi, Jókai, Vasvári Pál és Vidácsa. Éljen! Ők beszélnek a nevükben. Éljen! Éljen! Itt a legközelebbi nyomda, a Landerer és Ekeneszt. Landerer úr, a 12 pontot kell kinyomtatnia, és Petőfi Sándor barátom költeményét, a nemzeti dalt. Szó sem lehet volna. Uraim, van engedély? Ugyanúgy? Szerezzenek előbb engedélyt. Mi adjuk az engedélyt, a forradalmi ifjúság. Uraim, mindennek megvan a rendje és módja. Én egyszerű iparos ember vagyok, nyomdász. Ha önök azt mondják nekem, hogy ezt a nyomdát a nép nevében lefoglaljuk, akkor én... Köszönjük a jó tanácsot, Landerer uram. Tehát a nyomdát a forradalmi nép nevében, a sajtószabadság érdekében ezennel lefoglalom. Éljen! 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 A 12 pontot és a nemzeti dalt azonnal nyomni kezdték. Mit kíván a magyar nemzet?
esküdség, képviseletet, egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat nem vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlük. A politikai státuszban szabadon bocsátassanak. Uniót, vagyis Erdély egyesítését Magyarországgal.
gyűlt össze a Nemzeti Múzeum terére. Onnan a tömeg a városházára vonult, hogy a 12 pontot a polgárok is magukénak vallják. Budára, Budára, helytartó tanácshoz! Budára, helytartó tanácshoz! A választmány, melynek magam is tagja lehettem, óriási tömeg, legalább 20 000 ember kísér fel Budára. A nagy méltóságú helytartó tanács sápat vala és reszket méltóztatott. S 5 perc tanácskozás után mindenbe beleegyezett. A katonaságnak kiadták a parancsot, hogy tétlenül álljon. A cenzúrát eltörölték. Most pedig menjünk a budavári börtönhöz. Szabadítsuk ki Táncsics Mihályt, azt az írót, akit azért zártak be, mert a nép érdekeit akarta védeni. Gyerünk a börtönhöz, legyen szabad Táncsics! Este a Nemzeti Színházban Katona nagy drámáját játszották. A szabadság ünneplése ott is folytatódott. Pesten vér nélkül győzött a forradalom. Üdvözlégy születésed napján, magyar szabadság! Először is én üdvözellek, ki imádkoztam és küzdöttem életed. Üdvözellek oly magas örömmel, amilyen mély volt fájdalmam, időn nélkülöztünk tégedet. Ó szabadságunk, édes kedves küzdött, légy hosszú életű e földön, élj addig, míg csak él egy magyar. Ha nemzetünk utolsó fia meghal, borulj rá szenvedődön át. S ha előjön rád a halál, rásd magaddal sírodba az egész nemzetet. Mert tovább élni nélküled gyalázat lesz, veled halnia pedig dicsőség. Arra a napra emlékezünk ma, mely elindította a magyar nemzet szabadságharcát. Hajtsunk hát fejet a hősök emléke előtt, helyezzük el az emlékezés virágait.